Tárlatról tárlatra. A Kontaktrádió kiállítási magazinja. Kicsiknek és nagyoknak, szakembereknek és minden érdeklődőnek. A műsor a KKDS támogatásával készül. A műsorvezető dr. Győri Hedvig. Kedves hallgatóink, köszöntjük Önöket a Semmelweis Orvostörténeti Múzeumból, ahol egy új kiállítást nyílt, a Tabáni titok. Ezzel kapcsolatban kérdeztem Komár Zsófia, történész muzeológust, a kiállítás kurátorát. Mit lehet itt látni, hogyan készült a kiállítás? Hallgassák meg a riportot. A múzeum elmúlt 50 esztendejét ünnepeljük, a SOM munkatársai. A kiállítás 3 teremből áll, és ez a 3 terem a 3 alapvető tematikát meghatározta. Az úgynevezett belső terem, a személyes tér, ami a múzeumi munkát mutatja be, a múzeumi dolgozók, a munkatársak bemutatkoznak, egy-egy személyes tárgyon keresztül mesélik el a saját történetüket, illetve a múzeumhoz fűződő viszonyukat. Tehát mindazt láthatjuk ebben a teremben, vagy igyekszünk bemutatni, amit a látogatók alapvetően, ha eljönnek a múzeumban, nem láthatnak. Például a múzeumi munka bemutatása, az 3 íróasztalnál összesen 6 fázisban, vagy 6 lépésben valósul meg, vagy mutatjuk meg. Alapvetően az az elképzelés, hogy a muzeológusok szürke pulóverben, kardigánban, szemüvegben ülnek egy íróasztal mögött, és olvasnak, vagy pötyögnek az írógépen. Ezt a sztereotípiát egy kicsit szeretnénk feloldani, azáltal, hogy megmutatjuk, hogy egy tárgy, amint bekerül a múzeumba, hogyan lesz belőle műtárgy. És akkor természetesen azt is lehet látni, hogy nem csak muzeológus fogja a kezébe a tárgyat, hanem a restaurátor, a fotográfus is foglalkozik a tárggyal, tehát itt más munkakörök is megjelennek a múzeumban, nem feltétlenül csak a muzeológusé. Tehát a tárgy a múzeumba kerül leginkább ma már csak adományozás révén, és ott utána a muzeológus fogja a kezébe, és gyarapítja a tárgyat a gyarapodási naplóba, ezáltal a tárgy a múzeum tulajdonává válik. Ezután bekerül nálunk földszinten van a restaurátorműhely, a tárgy állapotától függően letisztítja, vagy kiegészíti, rendbe hozza, tehát olyan állapotba hozza, ahogyan később ki lehet majd állítani. Ezt követően leltározzák a tárgyat, innentől kezdve már műtárgya a tárgy, és az adott gyűjteménycsoportba fog helyet foglalni, tehát kijelölik a helyét. Ezután már digitális katalógusba is bekerül, és hogy rögzítsük, a fotográfus kolléganő pedig fotózza, és a digitális leltárkönyvben helyezi el. Ezután a tárgy vagy a raktárba kerül, vagy kiállításba, vagy múzeumpedagógiai óra során foglalkozunk vele, de a tárgy sorsa innentől kezdve nem lesz teljesen passzív, hanem időről időre foglalkozhatunk vele. Ezt 3 íróasztal mutatja be. A 3 íróasztalnál az első íróasztalon nagyon sok pecsét van. Ennek van valami funkciója? Ezek régi fajta pecsétek, amiket ma már nem használunk. Jól látható, olvasható, úgy igyekeztünk fordítani, hogy olvasható legyen, hogy a Semmelweis Múzeum tulajdonába kerül, a gyarapodási naplóba is láthatóan az adott tárgy. A pecsét elmaradhatatlan eszköze a múzeumi munkának. Sok pecsét van, de ez inkább egy ilyen kuriózum, meg nem dobtunk ki egy pecsétet sem, tehát örülünk neki, hogy minél többet be tudunk mutatni, nem csak a gyarapodási részlegen, hanem a leltározásnál is. Ez egy fontos kelléke, igen, a múzeumi munkának. A második íróasztalnál a restaurálás és a leltározási folyamatot mutatjuk be. Ha tovább megyünk, van itt egy vitrin, nagyon szokatlan
lógó eszközökkel. Igen, hát a 6-os állomás a tárgy bemutatása, ugye kerülhet a raktárban valamelyik polcra, múzeumpedagógiai vagy tudományos előadás során mutathatják be, de az is előfordul vele nem meglepő módon, hogy egy vitrínbe kerül, és egy kiállítás egyik elemévé válik. Itt egy olyan tárgyat választottunk, ami megítélésünk szerint igencsak érdekes. Ez egy magyar találmány, dr. Kós Rudolf hagyatékából származik, ez egy új felfüggesztő eszközök. 4 darab gyékényből fonott kis csövecskét látunk, aminek a végén kampó van. Ezt a 4 csövecskét a 4 ujjra húzták rá, és a kis kampókat pedig fölül egy húzallal rögzítették egy fix rúdhoz, ami vízszintesen állt, és az alkarra pedig súlyokat helyeztek, ezáltal húzták meg az ujjakat. Ugye ezek a gyékény a meleg által rásimul az ujjra, úgyhogy nem is jön le, ezáltal lehetett az ujjakat húzni. Úgyhogy ez egy igen érdekes és szemrevaló tárgy. Úgy gondoltuk, hogy itt a bemutatási szakaszban ezt a tárgyat fogjuk kiállítani. Nem is gondoltam, hogy a gyékénynek ilyen tulajdonsága van. Gyönyörű, nagyméretű fénykép a következő. Gyakorlatilag a kiállításnak a leghátsó falán, de egy nagyon hangsúlyos elemként választottuk a régi Tabán 1905 körüli fotóját, ami fantasztikus felbontásban készült már akkor, így lehetővé vált, hogy erre a több mint 2 méter magas falra és több mint 3 méter széles falra ki tudjuk nagyítani, és az élvezhető minőségben látható legyen. Ugye itt a régi Tabán az egy nagyon szűk görbe kis utcákkal rendelkezett, sok-sok egymásba épített házzal, amit 1933 és 35 között megszüntettek, lebontottak, úgyhogy mára már csak nagy zöld területek maradtak. Egy piros kis jellel jelöltük azt a házat, ami a mai múzeum épülete, Semmelweis szülőháza, amit egyébként bontásra ítéltek, tehát a bontási listán volt, de végül 60-as évek elején mégis úgy döntöttek, hogy megmentik ezt a házat, csak azért, mert kint volt, hogy Semmelweis szülőháza, tehát ezért úgymond kegyelmet kapott a ház, de szinte az összes házat a környékről lebontották. Várandós hagyomány, annak az egységnek a neve. A várandós hagyomány egy nagyon szép és mondhatom, hogy kedves hagyomány, amivel itt találkoztam a múzeumban. Borsos Miklós Anyaság című szobra, amely 1965 óta áll a múzeum udvarán, elterjedt a munkatársi körben az a kedves gondolat, hogy amikor egy-egy női munkatárs gyermeket várt, akkor ezzel a szoborral egy képet készítettek róla, tehát lefényképezkedett, és ebből a dokumentációból több fotó is maradt az utókorra, és ezeket mutatjuk be, piros kerettel emelve ki az üveg túloldalán álló szobrot. Szemben pedig a dolgozóknak a személyes tárgyai vannak. Igen, talán azt hiszem, hogy ez a legkedvesebb részem. A múzeumban dolgozó munkatársak, a teremőröktől kezdve a múzeológusokon át a takarítókig mindenki szerepel a falon valamilyen írásával. Kép nélkül viszont mindenki a saját stílusát remekül kibontakoztatta ezekben az írásokban. Az volt a kérésünk, vagy a kérésem, hogy írjanak egy olyan rövid kis írást, amiben egy-egy tárgyon keresztül bemutatkoznak, illetve a múzeumhoz való viszonyuk is valamennyire tükröződik. Azt hiszem, ez nagyon jól sikerült, nagyon sokféle írás lehet olvasni, ami néha nagyon szórakoztató, néha pedig éppen, hogy megható, valamikor meg egy titokra derül fény, úgyhogy a tabáni titok itt is megjelenik. Ahogy tovább megyünk, a teremőröknél is hasonló fal van, és közöttük pedig. Ez a vitrin ez azért van ide állítva szintén a múzeumi dolgozók fala elé, mert ezek is ugyanolyan írások, a kollégáknak a bemutatkozásai, csak egyes kollégák műtárgyakat választottak, amiket a falra nem tudunk feltenni, ezeket természetesen vitrínben helyeztük el, de közel a falhoz, hogy mutassuk, hogy ez egy tematikai egység.
A teremőrök. A teremőrökről muszáj megemlékeznünk, mert fantasztikus társaság volt. Most is az, de korábban Antal József találmánya volt az, hogy azokat a hölgyeket, urakat, akik a származásuk miatt nem nagyon tudtak elhelyezkedni a rendszerváltás előtt, nem tudtak munkát vállalni, viszont 3-4 nyelven, idegen nyelven tökéletesen beszéltek, őket alkalmazta teremőrként, akiknek egyrészt fantasztikus kedves stílusuk volt, tehát a látogatók kitüntetett szerepben érezhették magukat, másrészt az idegen nyelvű turisták is olyan kiszolgálásban volt részük, hogy nem volt ugye nyelvi akadálya. És úgy gondoltuk, hogy a teremőrökről mindenképpen megemlékeznénk, mert a múzeum működésének egyik alappillérei voltak ők. A régebbi kolléganőktől tájékozottam, mikor még anyagot gyűjtöttem. Ők mondták el, hogy minthogyha a szalonjukban vezették volna körbe a látogatót, úgy viselkedtek a múzeumot, abszolút magukénak érezték, és hát a fellépésük, a stílusuk, a kedvességük, az odafigyelésük páratlan volt abban a múzeumi közegben is. Ezért aztán egy ilyen világító dobozon, amiből összesen 4 van a kiállításban, és egy-egy kis témát mutatnak be. Korábban köpenyt hordtak a teremőrök, és a teremőrök karján egy karszalagot hordtak, amivel mutatták, hogy ők a múzeum dolgozói, és lehet hozzájuk kérdésekkel fordulni, és egy ilyen karszalag fennmaradt, ez összetartozik a teremőrök bemutatásával. A teremőrökhöz egyébként fotók is tartoznak piros kerettel, ennek a teremnek a sarkában látható csoportképeken. És számos papír is itt nyert elhelyezést, csupa piros betűkkel. Igen, hát a piros betű a dizájn színvilágához kapcsolódik, a betűtípus pedig minthogyha gépelve, régi írógéppel lenne gépelve, nem véletlenül az irattárból emeltük ki ezeket a dokumentumokat. Mind olyan írások, levelezések, feljegyzések, amelyek a múzeum dolgozóinak szóltak, vagy a múzeumi ügyvitelben jelentek meg, látogatók számára eddig nem volt olvasható, és ezek kis színes, érdekes történetek. Közte például van egy olyan levél, amiben egy nevét titokban tartó úr hímtagprotézist ajánl fel a múzeumnak. A következő szövegezése: különös ajándékot kívánok eljuttatni a múzeumba, a Nyugat-Németországban forgalomba hozott hímtagprotézist, amely méretbeli, keménységi stb. Problémák esetén használatos a mellékletekkel együtt. Úgy gondolom, hogy a viszonylag nem olcsó és Magyarországon nem könnyen beszerezhető tárgy valamilyen formában megőrzésre szolgál. Természetesen semmiféle anyagi igényem nincs, nevemet sem pontosan adom meg a dolog természeténél fogva. Vagy van olyan feljegyzés, amikor az épület szomszédságában működő Várkert bazár, akkor még ugye ifi parkként működött, Antal Józsefnek többször is problémája volt az itt elvonuló ifjúsággal, akik ugye megittasodott állapotban a múzeum dolgozóit inzultálták, és azt mondja, hogy teljes mértékben elégedetlen az itt jelenlévő közönséggel, akik, hát mint a kaliforniai hippitelepek hazai képviselői, ezt a környéket rongálják, tönkreteszik, és nem beszélve az épületről. Történt olyan is, amikor betörtek az épületbe, a múzeumba, és a rabló megpróbálta a kis fém kazettát feltörni sikertelenül, a hűtőt is kinyitotta, abból pedig 1 kiló húst lopott el. Van olyan fiatalember, aki levelet küldött a múzeum vezetőségének, hogy mindenféle orvos történeti anyag érdekli őt. A tudás szomja szinte csillapíthatatlan, és amilyen irodalom csak előfordul itt a múzeumban, azt ő kérné.
Írja is, hogy ez a kíváncsisága már oly mértékű, hogy egyrészt Semmelweis Ignác a példaképe, másrészt pedig a Kórház a város szélén című csehszlovák tévéfilm is nagyon tetszik neki. Főszereplője, dr. Szóva Karel élethűen játsza el a főorvos szerepét. Pontosan olyan, amilyen egy orvos lehet. Ezért illeti meg a dr. Szóva Karel név is. Az emberek többsége talán nem is tudja a rendes nevét, írja. Ugye lehet érzékelni a levélből, hogy a fiatalember, ha fiatalembernek mondható, talán nem teljesen épp elmélyű. Kedvesen válaszolnak neki a múzeum részéről, hogy ha annyira érdeklődik, akkor jöjjön el a kiállításba és tekintse meg. További információval is nagyon szívesen állnak rendelkezésére, és aztán később pedig Antall József egy levelet küld a Művelődési Minisztériumba, hogy a továbbiakban ilyen furcsa kéréseket ne továbbítsanak a múzeum felé, mert nagy gyakorlatunk van őrültekkel, kontárokkal és egyéb pszichopatákkal folytatott kül- és belföldi levelezésben, mert Semmelweis Ignác személyisége vonzza őket. Még Antall József fejében az is megfordul, tovább folytatja a levelét, hogy de ez vagy egy őrült, vagy egy kicsit imbecil ifjú, vagy valamelyik barátom, aki viccet csinál. És ezután tudatja, hogy válaszoltak a fiatalembernek. Lépjünk át a következő terembe. Második teremben, tehát az első teremben gyakorlatilag, amiben beléptünk, ez a múzeum történetével, az épület történetével, a kiállításokkal és a kiállítás politikával foglalkozik, mindazzal, amit a látogatók amúgy láthattak, láthatnak és ismerhettek. Egyrészt a Semmelweis Orvostörténeti Múzeum történetét röviden ismertetjük, utána egy összefoglalást olvashatnak a kedves látogatók arról, hogy hogyan változtak a kiállítások az elmúlt fél évszázad alatt. Összeállítottunk egy olyan válogatást is, egy vitrin sort, amiben egy-egy évtizedből, tehát a 70-es évekből, a 80-as, 90-es évekből, 2000-es és a 2010-es évekből is bemutatunk egy-egy vitrint az akkori kor stílusában, és az akkori korból kiemelve egy-egy vitrint. Szerencsénk volt, mert minden kedves munkatársam nagyon segítőkészen állt hozzá, így aztán teljesen élethűen tudtuk ezeket a vitrineket bemutatni, egészen a 70-es évektől kezdve, és az is nagy szerencsénk volt, hogy ezek a kiállítások nagyon jól dokumentáltak voltak már a kezdetektől fogva. Azt szerettem volna bemutatni, hogy a 70-es évektől kezdve a kiállítások nagyon gazdagak voltak tárgyakban, nagyon sok információval, és kezdettől fogva a 60-as évek közepétől Antall József vezeti az intézményt. Megbízott főigazgató, később pedig főigazgató lesz, de onnantól kezdve, hogy ő 64. május 6-án belépett a múzeumba, gyakorlatilag egy nagyon rátermett, nagyon művelt munkatársa az intézménynek, akkor még kis létszámban is dolgoznak itt a múzeumban, nagyon jó szervezőképességgel bír, így aztán a legmeghatározóbb alakjává válik, addig, amíg miniszterelnöké nem választják, a múzeum kollektívájának. Kezdetben az volt a cél, hogy elsősorban az orvosi társadalomnak és a tudományos munkát végző, vagy az értelmiségi köröknek rendezzenek kiállítást, elképesztő tárgygazdasággal és információval. Másodszorban volt az fontos, hogy egy laikusabb vagy egy kevésbé művelt ember is megértse a tárlatot. Később a 80-as évek, 90-es években is még jellemző volt az, hogy nagyon sok érem kiállítás született. Ezt mutatja a második vitrinünk. Egyrészt azért, mert volt egy elképesztően gazdag éremgyűjteményünk, másrészt nagyon sok témát be lehetett mutatni. Nem elhanyagolható szempont volt, hogy a kiállítás költségvetése így baráti volt, nem került olyan sok pénzbe, és hát az egyik legfontosabb, hogy sokszor kellett a rendszer utasítására egy adott témát bemutatni. Az éremkiállítások által általában kevés szöveggel is meg lehetett oldani az adott téma bemutatását.
90-es években kicsit színesebbé vált, és látogatóbarátabbá vált már a tárlatok tematikája is, illetve a bemutatás módja is, hiszen egyrészt már nem csak történész kollégák dolgoztak a múzeumban, másrészt fontossá vált, hogy minél szélesebb körből behívja a múzeum a látogatóit, és a 2000-es, főleg 2010-es évek egyre erősebb vagy nagyobb szerepet jelent az, hogy minél szélesebb körben megszólítsa a látogatókat, tehát már gyerekek is jöjjenek, megjelenik a múzeumpedagógia, a múzeumpedagógiai kínálat, hogy egy kiállítás múzeumpedagógiai szempontból is használhatóvá váljon. Azt a kiállítást választottuk, amit 2010-ben Varga Benedek készített, az Erényöv titkos története címmel. Ez talán azért különös, és más, mint a többi, még akár múzeumi körökben is, mert itt egy olyan tárgyról rántja le a leplet, amiről kiderül, hogy pont a múzeumok mutatnak be. Ugye az Erényöv, mint a középkori erény védője, az igazából hamisítvány, nem létezik, sokkal később jelenik meg, és ezt pont ez a szakma hamisítja meg a történetét. Tehát ez az önreflexív bemutatásmód egy roppant érdekes és különleges bemutatás. Tehát ez egy korábban nem tapasztalt hozzáállást jelent egy kurátor részéről. A terem közepén egy üres vitrin látszik, egy üres plexivel, holott van hozzá felirat, Kodály Zoltán fogsora, de a fogsor nem látható, hiszen nincs benne a vitrinben. Ezzel pont azt szeretnénk megmutatni, hogy bár vannak olyan tárgyaink, amiket őrzünk, mégsem állíthatunk ki, például kegyeleti okok miatt. Valószínűleg, ha kiállítanánk, akkor különben tudnánk növelni a látogatószámot, de ez a mi döntésünk, úgy gondoljuk, hogy bizonyos tárgyak örökre a raktárba maradnak, tehát múzeumi feladatunkat ellátjuk, megőrizzük, de kiállítani nem fogjuk. Még szintén ebben a teremben látható egy olyan szakasz, ami talán az egyik legszemélyesebb szakasz, egy fotó, a fotóról egy tárgyat emelünk ki, és még plusz egy információt elmondunk, vagy a tárgyról, vagy arról a közegről, amikor készült a fotó. Egyet kiemelek a példa kedvéért, itt látható egy pezsgős üveg, amit 2016. január 5-én bontottunk ki, és kocintott vele a munkaközösség, mert ezen a napon tudtuk meg, hogy Varga Benedek főigazgató urat a Nemzeti Múzeum főigazgatójává nevezték ki, és ez az üveg természetesen üres állapotában itt látható több más tárgy mellett. Helyben vagyunk egy olyan szakasza a kiállításnak, ahol az 50 vagy több mint 50 évvel ezelőtt készült fotók, 60-as évek elejéről készült fotókat hasonlítunk össze ugyanabból a szögből készült mai fotóval, miből mi lett, amikor még romos volt a ház, a II. Világháborút követően az épület jelentős részében megsérült, szinte egy romhalmazzá vált. Érdekessége az épületnek, hogy pont most, ahol állunk, itt egy autószerelő műhely működött. Lehet látni egy olyan fotót, ahol még itt az udvarban 2 autó is áll, és összehasonlítva a mai egyébként nagyon szép zöld borostyános fával tarkított területtel. Ugyanígy szinte ma már üresnek tűnő állandó kiállítás első felvételeit ugyanabból a szögből lehet látni ma. Ma sokkal zsúfoltabb a tér, régebben azért valahogy szellősebb volt. Érdekes összehasonlítani ezeket a fotópárokat. És akkor a harmadik terem következik. A harmadik terem a Vigyázz kész SOM címet viseli, nem véletlenül. Itt azt szeretnénk bemutatni, hogy a múzeum több mint 60 000 darabból álló tárgy gyűjteménye milyen elképesztően gazdag, érdekes, meghökkentő, visszataszító, vagy ámulatba ejtő. Minden műtárgycsoportunkból, 14 darab van összesen, legalább egy tárgyat kiemeltünk, bár mindegyikből többet. A vitrinák, amiből összesen 6 darab van a lebegő vitrinnel együtt,
szinte zsúfoltnak hatnak, nem véletlenül, mert ezt a hatást, ezt a gazdagságot így próbáltuk megjeleníteni, és a célunk az, hogy a látogató bogarásszon egy kicsit a tárgyak között, ami felkelti a figyelmét, hosszasabban el tud előtte időzni. A kiállításnak az installációja visszafogott, egy teljesen fehér térben vagyunk, így tud legjobban érvényesülni az összes tárgy. És a tárgyak mellett 2 falon jó sok szó, orvosi eszközök nevei láthatóak, ezzel pedig az a célunk, hogy felhívjuk a nyelv szépségére, a szóalakok különlegességére a figyelmet. Nem feltétlenül tudjuk mindegyikről, hogy mit jelent, de azért, ahogy olvassuk a szavakat, érdekesek ezek a szavak, mint például a kontakt kagyló, ami ugye a kontaktlencse ma, vagy a szopóüveg, ami egy cumis üveg jellegű valami, vagy a hölgypor, ami ma a púder. Zene következik, majd folytatjuk műsorunkat. Nemrég arra esküdtem, hogy a fájdalmadat enyhítem, hogy ne számold az éveket, és éljél boldog életet. S hogy meghalljad az éneket, és énekeljél rímeket, én rendbe tartom torkodat, hogy zengjed el a dalokat. A világ milyen más lenne, Ha ember figyelne emberre, és rádöbbennél még előtte, hogy nem születtünk örökre. Hozzám vonszolod el testedet, hogy gyógyítsam meg lelkedet, s a gondolatok fonalát én újra neked adom át. Hogy otthonodban rend legyen, szinte mindenhez kell értenem, s hogy hosszú legyen életed, hát példa rá az én legyek. Ha nem vigyáztál magadra, és szavakat öntesz maradba, fogadd meg egy időre, hogy vigyázzon a jövőre. Kedves hallgatóink, folytatjuk Tárlatról Tárlatra című műsorunkat. A Semmelweis Orvostörténeti Múzeumban Kómár Hanna történész múzeológus mutatja be a kiállítást. Hogyan született meg ennek a bemutatási módnak az ötlete? A kiállítás tematikáját ugye adta az, hogy egyrészt a múzeum 50 éves lett, egyébként véletlenszerűen egy évnyitó értekezleten született annak az ötlete, hogy ezt a fél évszázadot megörökíthetnénk egy kiállítás keretén belül. Ráadásul a Somnak a története igen érdekes, amit nem feltétlenül ismernek a látogatók, és úgy gondoltuk, hogy van annyi mondanivalónk, van annyi lehetőség ebben a témában, hogy egy kiállításban ezt betudjuk, és be is szeretnénk mutatni. Maga a koncepció, hogy a személyes, a tárgytörténet és magának az intézménynek a története, ez mindjárt akkor megszületett, vagy ez későbbi elképzelés alapján alakult így? Amikor megkaptam ezt a feladatot, hogy én rendezhetem ezt a kiállítást, akkor nekem az elképzelésem volt, hogy én ezt úgy szeretném bemutatni, hogy bárki, aki bejön a múzeumba, az élvezze a kiállítást
Tehát ne egy száraz valami legyen, hanem egy sokkal emberközpontú, személyesebb történetet meséljünk el. Ráadásul ez a történet szerintem izgalmasnak mondható, mindenképpen érdeklődésre tarthat számot, tehát úgy gondoltuk, hogy természetesen a kötelező elemek mellett, mint hogy elmeséljük az épületnek a történetét, az intézménynek a történetét, tudjuk ezt olyanra hangolni, hogy a sok képpel, a berendezett íróasztalakkal egy kicsit személyesebbé alakíthatjuk. Azt pedig már rögtön az elején, ugye mindenki, aki itt dolgozik a múzeumban, megfordul a kezében sok tárgy, tehát azt tudtuk, hogy a tárgyak azok elég izgalmasak, és a raktárból tudjuk úgy összeválogatni a tárgyakat, hogy ezek érdeklődésre tarthassanak számot. Hogyan, kikkel dolgoztál? Mostani és régebbi dolgozókkal a múzeumból szeretném elsősorban megemlíteni Nagy Anita kolléganőmet, aki egyébként a levéltáros a múzeumnak és a numizmatikai gyűjteménynek a vezetője. Elképesztő módon és elképesztő mennyiségű munkával segítette ezt a kiállítást, az ötleteléstől a megvalósításig. A restaurátor műhely mindig minden kiállításnál most is nagyon sokféle módon és nagyon sok munkával segítettek, és a régebbi dolgozók közül felkerestem pár dolgozót, köztük az egy napon, tehát 64. május 6-án első dolgozók között belépett Vékás Jánosné Magdi nénit, aki most már a 90-es éveit tapossa, de nagyon segítőkészen állt hozzá a kiállításhoz. A lánya, aki szintén itt dolgozott fotósként, Kis Magdi, a Vékás Magdolna szintén nagyon sok segítséget jelentett. Szlatki Mária, akinek korábbi kiállítását megelevenítettük 76-ból, szintén nagyon sokat segített. Csoma Mária, aki numizmata, volt itt a múzeumban, ő is nagyon sokat segített, és korábbi dolgozókkal is elbeszélgettem, és mindenki hozzátette és színesítette a munkát. És Újszászi Ágnes, aki korábban a restaurátor műhely vezetője volt, sokáig dolgozott itt a múzeumban, az egyik meghatározó figurája volt a múzeumnak, és lehetőségem volt vele is beszélgetni. Régi fényképek alapján korábbi emlékek merültek fel. A korábbi főigazgatónk Kaproncai Károly, jelenlegi főigazgatónk Varga Benedek, mind-mind hozzátették a saját maguk elbeszéléseit, emlékeit, és így lett ez a kiállítás jelen állapotában teljes. A kiállításon több szokatlan elem van, a lebegő vitrintől kezdve a személyes tárgyakig, az interaktív elemekig. Ezek hogyan, mind születtek meg? Ahogy a kiállításon elkezdtünk dolgozni, folyamatosan a kollégák is, ez az intézmény története, az összes munkatársnak is valahol a története, és ezért mindenki keze nyomát, munkáját, gondolkodását és ötletei tartalmazza, és mindenki jött, hogy akkor lehetne egy olyan rész, amikor személyesen bemutatkozunk, hogy lehetne egy olyan rész, például a főigazgató úr gondolata volt ez a Kodály Zoltán vitrin, restaurátor kolléganőmnek volt az elképzelése, ez a kedvenc tárgy és azon keresztül való bemutatkozás, és gyakorlatilag ez végül is egy közös munkának az eredménye. A konkrét levéltáros kolléganőm, akivel egy szobában ülök, fantasztikus módon segített, tehát egyfolytában kicsi ötletekből is, de alakult ez a kiállítás, úgyhogy igazából minden kollégámnak köszönettel tartozom. Onnantól kezdve, hogy a képeket ki kellett válogatni, hogy a stáblistát az egyik monitorra el kellett készíteni, hogy ezt a teret ki kellett alakítani, hogy a tárgyakat ki kellett válogatni, minden gyűjteménygazdának külön köszönet, hogy végig gondolták és kiválasztották az adott gyűjteményből a legkülönlegesebb, legérdekesebb tárgyakat. Tehát ez egy abszolút csapatmunka volt. A középső kiállítási térben kihagytunk egy vitrint, mint interaktív eleme. Ott mi található? Az interaktív rész egy hagyományos kvíz, amiben viszont olyan tárgyakat választottunk, amik
érdekesek, szépek, de nem feltétlenül tudjuk, hogy pontosan mik azok a tárgyak. 3 lehetséges válasz van, és abból egy a jó. Ki kell találni, hogy mi ez a tárgy. Nem feltétlenül sikerül elsőre, vagy hibátlanul mind a 8 tárgy, de úgy alakítottuk ki a vitrin elhelyezését, hogy minden oldalról körbejárhatóak a tárgyak, ezért alaposan meg lehet őket figyelni. Nagyon szokatlan a kiállításon ez a sok piros szín. Ez hogyan alakult? A látványt a Heon Lab Barta Tamás és György Árpád Hunor kezemunkáját dicsérik. Nem először dolgozunk velük együtt, már korábban számos kiállításban együtt dolgoztunk. Az ő elképzelésüket tükrözik a színek megválasztása, illetve a terek kialakítása. Az, hogy a termeket még ilyen 8-szög és 4-szög ilyen keretes megoldásokkal bontották tovább a teret, ez is az ő ötletük, illetve ezek a lightboxok megjelenése, ami fantasztikus hangulatot varázsol a térbe, ez abszolút az ő elképzelésüket tükrözi. A kiállítás most nyílt meg, még eddig kevés látogató volt. Viszont akik eljöttek a megnyitóra, nagyon sokuk régi dolgozó volt. Ők hogyan viszonyultak hozzá, milyen véleményt lehetett hallani tőlük? Szerencsésnek mondhatom magam, mert akivel beszéltem, mindenki abszolút pozitívan jelzett vissza. Remélem, hogy nem azért, mert hogy aki meg negatívan, az inkább elment haza, és nem mondott semmit. Szóval, hogy nagyon jó visszajelzéseket kaptam a kiállításból. Sajnos voltak, akik nem jöttek el idősebb generációból, mert hát fizikai állapotoknál fogva nem tudtak eljönni. Az ő véleményükre is kíváncsi voltam. Volt 2 olyan korábbi kolléganő, aki külföldön van, akinek pedig pont ebben az időpontban, ugyanabban az órában nyílt máshol egy kiállítása. De akik itt voltak, mind pozitívan nyilatkoztak, és igyekeztünk a képek kiválasztásában is, és a tematika kialakításában is úgy válogatni képeket, dokumentumokat, hogy minden munkatárs valamilyen formában megjelenhessen. Van egy emlékkönyv, abban is csupa pozitív bejegyzés van, pedig még csak most nyílt, és már milyen sokan írtak bele. A megnyitón itt volt Antal Józsefné, Klára asszony is, és személyesen az egyik kolléganőmmel kísérhettük végig a kiállításon, és úgy láttuk, hogy meg volt elégedve a kiállítással, ez is nagy örömmel töltött el bennünket. A továbbiakban különböző programok fognak kapcsolódni a kiállításhoz. Igen. Mit terveztek, fog kapcsolódni hozzá? Tervezünk kerekasztal beszélgetést, pont azokkal a munkatársakkal is, akik most nem lehettek itt a megnyitón, viszont hosszú éveket töltöttek itt, tehát tapasztalatuk és sok-sok emlékük van, amire nagyon kíváncsiak vagyunk. Tervezünk különleges tárlatvezetést, egyrészt olyan embereket szeretnénk meghívni, akik korábban itt dolgoztak, vagy most is itt dolgoznak, tehát munkatársaim, és ki milyen szemmel látja ezt a kiállítást és a múltat, mindenkinek ugye másképp él benne. Terveznénk majd Facebookon is valamilyen kampányt a kiállításhoz kapcsolódóan, de ez még most tervezési fázisban van. És szeretnénk olyan programokat is, amikor ugye az egyik terem az csak a tárgyakról szól, amikor vagy a kiállításban most megjelenő tárgyak, illetve amik most fent a raktár polcain pihennek, azokból veszünk elő érdekeseket, ugye most semmilyen tematikai megkötés nincsen, és abból állítunk össze egy csokorravalót, és mutatjuk be a közönségnek. Nagyon sok szeretettel várjuk látogatóinkat, akár többször is érdemes felkeresni a tárlatot. Viszonylag sok szöveg olvasható benne, de igyekeztünk érdekes szövegeket kiválogatni, és nem feltétlenül kell ezt egyszerre megnézni, lehet ezt több lépésben is, úgyhogy mindenkit nagyon nagy szeretettel várunk, kortól, nemtől függetlenül. Április 30-áig tart nyitva a kiállítás, és mindenkit nagy szeretettel várunk. Ismét zene következik, majd a kaleidoszkóp. Mert az öreg kecske is még megnyalja a sót,
Ha meglát egy fehér népet, a csínyű harasó. Öreg ember, nem vén ember, régi hagyomány. Hát így szólok, ha velem szembe jön egy csini lány. Pont ilyet rendelt nekem az orvos, mert ettől felmegy a vérnyomás. És hogyha meglát ilyet az ember, akkor is ugrál a reumás. Elszállnak az évek lassan mindenki felett, de azért még működik egy furcsa szerkezet, amit ugye szívnek hívnak, és az feldobog. Dobogtatja az az érzés, amit gondolok. Van ilyet rendelt nekem az orvos, mert ettől felmegy a vérnyomás. És hogyha meglát ilyet az ember, akkor is ugrál a reumás. Na persze már kell egy kicsi kavinton ide, viromát is iszogatok én reggelire. Cellerleves az ebédem, s hozzá kaviár, mert ettől az ember fején a haj is feláll. Pont ilyet rendelt nekem az orvos, mert ettől felmegy a vérnyomás. És hogyha meglát ilyet az ember, akkor is ugrál a reumás. Mancikát már évek óta kerülgetem én, elől húsos, hátul bögyös szőke tinemé. Úgy döntöttem, megtaláltam az igazi nőt, s elindultam lánykérőbe tegnap délelőtt. Úgy rohantam, alig kaptam közben levegőt, s megálltam a sarki bútoráruház előtt. Csak bámulok a kirakat kellős közepén, egy gyönyörű hintaszéket fedeztem fel én. Pont ilyet rendelt nekem az orvos, ettől nem megy fel a vérnyomás. Én bizony most leülök a székbe, a nagy hintárba üljön be más. Pont ilyet rendelt nekem az orvos, ettől nem megy fel a vérnyomás. Én bizony most leülök a székbe, a nagy hintárba üljön be más. Folytatjuk műsorunkat a kaleidoszkóppal. Nyíregyházán a Józsa András Múzeumban Látszani kell és nem lenni címmel nyílt kiállítás az Antallusztik gyűjteménynek 3 alkotójának az alkotásaiból. Gádor Magda, Nagy Sándor és Tóth Menyhért művei tekinthetők meg. Tóth Menyhért részletező naturális valóság ábrázolástól egészen a stilizálásig, a formák egyszerűsödésén át pedig az absztrahálásig vezet művészeti tevékenysége, és 1964-ben Hódmezővásárhelyen volt az első kiállítása. Gádor Magda művész családba született, édesapja kerámia művész volt, mintázással, rajzolással, kerámiázással töltötte gyermekkorát, és szobrász növendékként ismerkedett meg későbbi férjével, Nagy Sándorral, aki a Szabolcs megyei Bújban született, és a nyíregyházi szabadiskolába küldték kőművesként, amikor dolgozott, a faragványai föltűntek, és itt kezdte el művészeti pályafutását. Életük a Képzőművészeti Főiskolán kötődött egybe, amikor is Nagy Sándor Gádor Magdának diákmentora lett, és ebből a mentorságból házasság született, és több mint 50 éve együtt dolgoznak azóta is. Pécsen a Modern Képtárban Alkony címen van Gádor Magdának egy önálló kiállítása, ahol az utóbbi években készült művei tekinthetők meg. Műveire jellemző a rajzok vonalhálójának a plastikus megformálása, illetőleg a plastikába virtuóz vonal szövevénynek a beiktatása, tehát a plastika és a rajz szimbiózisa jellemző műveire. Művészeti alkotására, ugyanúgy, ahogy Nagy Sándorére is egyébként az jellemző, hogy a veszélyeket rejtő tudás fenyegetettségét, a félelmet
jeleníti meg művészeti módon, ahogy fogalmaz önéletírásában, a legalapvetőbb dolgok, a bennünk élő félelem és öröm, küzdelem és összetartozás keresnek formát a szoborban, rajzban. Ha már az ő kiállításukról szó volt, akkor a Magyar Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeumnak Gádor 125 Galériák és gyűjtők tisztelgése című kiállítását is említsük meg. Ez ugyanis Gádor Magda édesapjának, Gádor István keramikus művésznek a kiállítása, aki a magyar kerámia művészet egyik legkiemelkedőbb személyisége, faliképei, szobrai, monumentális vázái, térplasztikái a Váci Értéktárban, a Pannónia Házban megtekinthetők állandó kiállítás formájában, itt pedig a Körmendi Galéria közreműködésével a Magyar Kereskedelmi és Vendéglátóipari Múzeum egy időszakos kiállítást hozott létre. Székesfehérváron a Csók István képtárban Meztelenül címmel a Szent István Király Múzeum akt műveiből válogatott kiállítást nyílt meg. Az aktok, amik a művészképzésnek az eszközei voltak egyrészt, másrészt pedig a szépség megragadásának az eszközei, amelyek az ókori görögöknél is föltűntek, majd a reneszánsz idején új előre kapott az aktművészet. A kiállításon több olyan mű is van, ami eddig nem volt kiállítva, illetőleg a művek egy része nem a szépséget jeleníti meg, hanem az akthoz kapcsolódó, allegorikus, biblikus tartalmakat is. Továbbá vannak absztrakt és groteszk irányba elmenő aktok. Debrecenben a Modernben Imprinting bevésődés címmel nyílt kiállítás a 10 éves debreceni nemzetközi művésztelepnek a munkáiból, ahol az idei évben a stratégiák, gyakorlatok kidolgozása és megvitatása volt a művésztelep témája, amikor is a képalkodó automatizmussal szembe mennek, és az automatizmus működésének rendszerére is rákérdeznek. Budapesten a Vigadóban Homorod-Szentmártontól Párizsig címmel Román Viktor emlékkiállítást nyílt, különböző korszakaiból mutatnak be alkotásokat a szentendrei és marosvásárhelyi hagyatékból. Szobrokat, kisebb modelleket, dokumentumokkal és archív fotókkal kísérve lehet megtekinteni egy olyan művésznek az alkotásaiból, aki a székely falusi hangulatot továbbvitte, onnan táplálkozott alkotókészsége, és pályája a 60-as, 70-es évekbeli párizsi tartózkodás idején ívelt rendkívül gyorsan a magasba. Az Oroszlányi Közösségi Színtér könyvtárában Liptákné Honfi Krisztina képeiből nyílt kiállítás, ő a természet szerelmese, a kreativitását kezdetben virágkötészettel és a mézeskalács kompozíciókkal juttatta kifejezésre, később aztán az oroszlányi képzőművész körben kezdett el festeni és rajzolni, és azóta folyamatosan a természetet járja, és természeti képeket fest. Hódmezővásárhelyen az emlékpontban a képzőművészet egy másfajta megnyilvánulása tekinthető meg, Skatujatankok, a kiállításnak a címe, 4000 gyufás skatujából készült harckocsi makettek, olyan harckocsi makettek, amikkel 1956. november 4-én a szovjet megszálló csapatok Magyarországra érkeztek, ugyanúgy 4000-en, ahogy itt is 4000 doboz látható, a T-34-es tankokat imitálva. Tehát itt kis tárgyak nagyszámú sokszorosításával egy új mondanivalót fejez ki, ahogy ezek a gyufás dobozok immár beöltöztetve nem használhatóak, ugyanúgy a tankok is, amik elvonultak Magyarországból, nem használhatóak. Győrben, a Rómer Frólis Múzeumban a magyar hangosfilm plakátjai 1931-34 címmel nyílt kiállítás, amely a magyar filmtörténet jelentős mérföldköveinek számító 1931-es évtől mutatja be, tehát több mint 360 alkotásnak a plakátjait, amik 1944-ig készültek. Budapesten a Magyar Fotográfusok Háza pedig Budapest egy napja címmel rendezett kiállítást. Szeptember 29-én egy projektet hirdettek meg, szervezett fotózást, amikor is a víz jelenlétét a mindennapokban Budapesten dokumentálták.
Az ez alkalomból készült képeket mutatják tehát itt be. Szintén Budapesten az Országos Széchenyi Könyvtárban a civilizáció lenyomata, a könyvek káprázatos útja pedig a Tajvani Nemzeti Könyvtár könyvtörténeti kiállítása, ahol Szung, Yuan és Ming-kori kiadásokat, kézzel másolt buddhista szutrákat, északi és déli dinasztiák időszakából származók, valamint Szúj és Tangkorból származó kéziratok, továbbá bronzmetszetek és kővésetek pacskolatai tekinthető meg, különböző népi faragásokkal, metszetekkel és fadúcos technikával készült nyomatokkal. A kiállítás betekintést enged a fűzési és kötészeti eljárásokba, a papírkészítés előtti idők technikáinak rejtelmeibe. A Váci Tragor Ignác Múzeumnak Letűnt korok a Duna mentén című kiállítására hívom föl a figyelmet. Itt a tárgy kultúrának a történetébe lehet betekintést nyerni, a kőkortól a török korig ásatások, illetőleg múzeumbarát adományoknak a tárgyaival kronológikus felépítésben mutatják be ezt az időszakot. Figyelemfelkeltő történetek is találhatók benne, például az Árpád-korban élt Váci Jakab püspök személyét lehet megismerni, akit a hívők Rómában bepanaszoltak, hogy túlzottan szerette a borát, vagy Tacitusnak a beszámolóját a kvádokról, ez a germán népcsoport élt itt errefelé. Továbbá, hogy törökkort se felejtsük el, Evlia Cselebinek a váci várat védő 10 000 válogatott fegyveresről írt leírása is megtalálható. Végezetül szeretném fölhívni a figyelmet a Hermann Otto Múzeum Teátrum Pincehely galériájában a szőlőművelés és borászat hagyományos eszközei kiállításra, amelyik megint csak a tárgykultúrát mutatja be, ezúttal Zsiga László néprajzi kiállításán keresztül. Előzetesként szintén egy néprajzi kiállításra hívom föl a figyelmüket a Kecskeméti Kortárs Művészeti Műhelyek népi iparművészeti gyűjteményében, Szatyor és szakajtókötők mezőségen, Mezőfelén és Tacson című kiállítás 2 erdélyi falunak a gyékény kötőit mutatja be, az ő munkásságukat pontosabban. Ezzel búcsúzom önöktől, jövő héten ismét jelentkezünk. Viszonthallásra! Tárlatról tárlatra. A Kontaktrádió kiállítási magazinja. Kicsiknek és nagyoknak, szakembereknek és minden érdeklődőnek. A műsor a KKDS támogatásával készül. A műsorvezető dr. Győri Hedvig.